Ma egy másfajta megközelítését találtuk ki Lisszabonnak. Ott látjátok a hajókikötőn túl ezt a hatalmas hidat, amin keresztül meg lehet közelíteni a várost, de most mi Kompon keresztül fogjuk megközelíteni, azaz velem szemben látjátok magát a város Lisszabont a folyó túloldalán, oda fogunk Kompal átmenni. A folyót átszelő kompokat nem holmi kis bárkaként kell elképzelni, hanem ezek sokszor 2 vagy 3 szintes hajók. Napközben kifoghatunk kevésbé zsúfolt járatokat, de a munkaidő előtt vagy után hatalmas lehet a tömeg, így olyankor tényleg indokoltnak látszik a rendkívüli hajóméret és befogadó képesség. A lenti 1 vagy 2 szint mellett több kompon van nyitott tetőterasz is, ahonnan szép kilátás nyílik a folyóra. A hajó vége felé láthatjátok a magunk mögött hagyott kikötőt, míg onnan jobbra fordulva a távolban az április 25-e hidat. Casillas és Lisszabon között körülbelül 4 óránként, míg a többi vonalon átlagosan fél 1 órás gyakorisággal közlekednek a hajók. A lisszaboni partnál monumentális tengeri kikötőhöz hasonló dok fogad. Itt a folyó széles törcséltorkolati szakaszán közlekedve sokszor egyébként is az az érzésünk, mintha tényleg a tengeren lennénk. Partot érve azonban már jóval kisebb járművekkel mehetünk tovább. A látszólag túlméretezett komp után alulméretezett apró villamosokkal szelhetjük a város dimbes-dombos utcáit. A központi Baixa negyeden keresztül ezúttal az Alfama negyedbe utazunk, érintve a főbb nevezetességeket. Itt, ha most kinéztek előre, láthatjátok is a híres lisszaboni katedrálist, majd elkanyarodva előtte hegymenetbe váltunk, és a meredek kis utcán a még magasabban fekvő Szentgyörgyvár felé vesszük az irányt. A várhoz közeli Portes do Sol megállónál szállunk le, vagy gyalog folytatjuk az utat, megállva egy kis portói kóstolóra. Kóstoljuk. Ez finom egyébként, de édes. Ja. És így, hogy beálltunk, megkóstolnak egy kis portót, de az édeset nem szeretjük. Mind édes. Miután kiderül, hogy borszakértők már nem leszünk, csupán néhány méter és a várba vezető kapunál találjuk magunkat. Sok más európai várhoz hasonlóan itt is meredek kis macskaköves utcákon vezet az út felfelé, és a távolban már látszik a hatalmas kígyózósor a bejáratnál. Így hát nem is sorbanállással töltjük az időt, hanem a régi városrész egy szépen felújított kilátópontját látogatjuk meg, ahonnan tökéletes rálátás nyílik az Alfama negyedre. A háztetők felett egészen a tengerszerű folyóig is ellátunk, míg a szemközti domtetőn egy templom, mögötte pedig a Pantheon is felbukkan. És ott van lenne a kék metrónak a végállomása. Valahol a folyóparton. Csak egy kicsivel van lejjebb a Portes do Sol kilátó, ahol fölfelé is áthaladtunk. Innen készíthetők a legjellegzetesebb fotók az Alfama negyedről. Ugyanakkor beljebb a kanyargós kis utcán állandóan nagy az autós és villamos forgalom, és innen mehetünk tovább a város legmagasabb pontja felé is. A Rua da Graça megállótól jellegzetes girlandokkal díszített kis utcákon jutunk el a közeli parkhoz. A park fölött lévő út a város legmagasabb pontja, ahonnan szinte egész Lisszabont belátni. Innen sétálunk kicsit lejjebb, hogy bár valamivel alacsonyabbra, mégis a városhoz közelebb jussunk. A kis teraszszerű építmény alól már jóval közelebbinek tűnik a város, és jól kivehető a szemközti dombon álló vár is. A park túloldalán aztán egy különleges világ fogad, ahol a panoráma mellett a múlt és a jelen egy egészen érdekes szimbiózisban él együtt. Régi épületek, macskaköves utcák és graffitivel borított falak vesznek körbe, miközben a meredek lépcsőn sétálunk lefelé. Odalent aztán az utcán focizó kisfiúk és kislányok várnak, talán a portugál foci következő reménységei.
Egy utcával lejjebb pedig újra kisebb kontraszt. Ismét megjelennek a macskakövek és a 100 éves villamosok. Tetszenek ezek a táblák. Nem? Olyan... egyedi. Ezen a környéken egyébként a portugál üzletek mellett meglepő módon már egyre több kínai boltot és éttermet is találunk. De a macskakövek mellett azért megjelennek a csempésfalu házak, melyek nagy kedvenceim a városban. És ez a csempés motívum az apró villamosok mellett az egyéb szuveníreken is gyakran megjelenik. De ha más nem, hűtőmágnest biztosan találunk belőle. Nem tudom, ez az igazság, hogy ezek, amik ilyen csempésszerűek, azok szebbek, nem? De a pár eurós kacatok mellett egészen érdekes szuveníreket is találunk, miközben valóságos mesevilágba csöppenünk a Rosszió térnél lévő halasboltban. A különös díszletek között amerre csak a szemmel lát Szardínia konzerveket találunk, melyek közül a legrégebbiek 1916-ból származnak. A csomagolásokon megtalálhatók az aktuális évszámok, és évtizedenként más-más színű dobozok teszik látványossá a halkonzerves falat. A portugál Szardínia fantasztikus világa, így hívják az üzletet, és itt nem csak a termék, de az egész körítés igazán fantasztikus. Ahelyett, hogy egy hűtőszekrényekkel telezsúfolt halszagú üzletben nézelődnénk, leginkább olyan, mintha egy vidámpark díszletei vennének körbe minket. És a szakértők szerint minél régebbi a Szardínia, annál ízletesebb, úgyhogy gyorsan be is szerzünk egy-két adagot, hogy később tesztelhessük, vajon van-e különbség a különböző évjáratok között. Az apróságok mellett grandiózus érdekességek is várnak a városban, mint a régi házak és utcák fölött is átívelő április 25-e híd. Illetve annak tövében találjuk a kevésbé ismert Alex Factory negyedet, ami a lisszaboni kreatív fiatalok központja. De még kijjebb haladva a városból belém látványosságaival is megismerkedhetünk. A következő epizódban tehát az óriási hídhoz és a hídon túli városrészekhez látogatunk el. Hogy ne maradj le semmiről, iratkozz fel a csatornámra és tarts velünk akkor is!